Sziasztok! Rejló vagyok, és ebben a videóban folytatom a Broforce-t. Jaj, már elfelejtettem, mit kell, jó? Megvan. És ez is. Akkor mindent tudunk, nem? Csak belekedt a hangom. De most már jó. Go! Na már. Helikopterezzunk. De itt is megjelent egy, nem? De ez meg a egyeshez tartozik, szóval ezt visszük tovább, mert az úgy szuper. Helikopter. Már nincs ott. Na. Szuper. Nem indul el? Miért nem indul el? Befagyott minden? Na. Titeket én ki szeretnélek végezni. Ott is volt lenne egy, nem? Betekülő ketrecet. Nem. Miért nem ugrik? Na. Jaj. Na. Te ott látom, nagyon figyelsz rám. Ja, jó. Lecsaptam. Ja, így kiüthetem magam alól a talajt, nem? Jó, nem tetszik ez a pali. Vrdagyom a ketrecet. Hű, ez nem sokra megy. Na, penge. Ez itt szuper. Most be kell lopakodni. Az a lassú mászás? Na mindegy. Így kell belopakodni egy helyre, csendesen még hozzá. Várjunk. Oké. Kihalt a helyzet. Save me! Na. Szuperan kiirtottuk a népet, még kell. Itt kell belopakodni egy helyre. Ó. Jaj, elangolok, ez miatt a hülyeség miatt. Na, szuper. Hopp. Ez is csak késő, azt hittem olyan, mint ez a Indiana Jones cucc. Te szia! Ott egy méhe kaptárja. Szak. Ott a roti. És mikor ez vagyok, akkor... Na. Mr. T. Kicsit gyullasztja őköt. Te meg nem haltál meg? Ott kipusztítottuk a telepet. De itt le fog szakadni a híd? Az mi volt? Ide le lehet menni? Süty? Le? Nem lehet lemenni. Vagy hát átégettem a falat, és
akkor ott van valami, és akkor... Nem tudom, hogy csinálom azt a hülyeséget. Na. És így meg bejutok. Nem, jó van. Megpróbálni mindent meg lehet. Nem lehetne egy kicsit gyorsabban, Mr. T? Nem igaz. Akkor megyünk ide, és majd itt. És itt majdnem leestem. Ugye milyen szuper? Na végleg karakterváltáson. Nem pont trombóra számítottam, de jó lesz ő is. Lőd meg. Wow. Epic. Épp most készültem a hídra ugrani, hogy epic legyen, de így nem epic. Nem én voltam. De én voltam. De ez még csak az első szint. Oh-oh. Megcsináltuk az első szintet. Szuper. Robbanjatok ki. Dam dam da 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 dam dam da da dam. Szuper. 2 percig tartott. Hát az jó. Na, loggold meg magad. Hát egyetek. Nem tudják, mi volt ez a... Várunk. Még felrobban a pulyka? Na már, robbanj! Mindenki ezt várja. Na. Kapsz te is egy dinamitot? Jaj, ne! Pusztuljon ki a nyílás. Oh. Itt minden robban, ami a közelemben van. Ezek itt attól félek oknák, szóval hopp, Tizoljatok bele, engem hagyjatok békén. Pont. Epic shotgunja van. Itt egy lyuk. Átugortuk. Kaptok ilyete. Ez nem jut be, de. Na még egyet. Látom, szeretitek. Jaj, ne. Ez az a shotgunos cucmók. Az anyád. Ezt inkább biztonságosabb módon oldom meg így. Na, de jó. Így legalább bejelölhetem őt. És még őket is. Na, így jó, nem? Rajta ez az egész nem sokat érintett. Yeah. Sikerült. Na most nem úgy volt, mint az előző részen, itt most már tömegpusztítások vannak. Elég rendesen. Pusztítom a tömeget. Szuper. Lábak mindenek zúlnak, és miért kell ilyen sokat várni? Az előzőnél nem kellett ilyen sokat várnom.
Ó. Ez ki ez? Ennek egy gránátja van. Milyen? Komolyan ez a gránátja? Ja, hogy már vége is, hogy ez rövid? Akkor meg kell becsülni. Jó kis fegyvere van. De őt jobban szeretem. Kaptok ilyet. Hogy leszettem a fejét? Oh. Ez jó volt. Menj! Penge bácsi. American zászló. Wow. Shoot. Ez ki? Ja, ez az nem? De. Jól meg lehet őket csapkodni. Ajjaj. Helikopter. Jaj, már indultok, jól van, csak eddig nem tudtam. Pont a legrosszabb embert kaptam, aki csak egyet tud lőni. És nem egyet, hanem gránát. Wow! Ja, hogy egy lövés is meg... Hú, ezzel simán megölöm, szerintem. Az olyan nagyon jó fegyver. Gyere csak, barátom. Mondom. Fekete zsaru. Szuper. Na, hogy látom, megvan a következő szint is, szóval ez a rész is ennyire lett volna. Remélem tetszett, ha tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, írjatok kommenteket és iratkozzatok fel. Sziasztok!